Már csak egy hét van és kezdődik a suli, és ennek tekintetében arra gondoltam, hogy csinálok egy videót így a suliról, bár nem feltétlenül olyan szempontból, amiből a legtöbben szokták, szóval nagyon sok videó jön ki ilyenkor, hogy hogyan kell felkészülni, meg hogyan legyetek első tanulók, meg hogy miket vegyetek, meg hogy tényleg hogyan kezdjétek el ezt az egészet, és szerintem ez egy nagyon jó dolog, viszont ebben a videóban inkább az ilyen negatív dolgokról lesz szó. Tudjátok, ez egy ilyen csatorna, hogy csak ilyenekről beszélek, vagy nyilván nem. Viszont ebben a mai videóban inkább arról fogok beszélni, hogy a legtöbben miért nem várják, vagy miért utálják, vagy miért vannak rosszul a legtöbbször másolitól, vagy annak a hallatától, hogy nem sokára elkezdődik, és már csak egy hét van hátra. Ugye nekem már nem normális suli jön, úgymond, hanem egyetem, szóval nekem már nem ilyen általános iskola, és nem is középiskola, szóval ilyen szempontból én szerencsés vagyok, és azért ez tényleg teljesen más, szóval ha valaki ennek a határán van, akkor hát tényleg teljesen más a kettő. Nem is tudom amúgy, hogy a normális sulit úgymond hogyan bírnám ki, hát valószínűleg sehogy, kicsit örülök is úgymond, hogy túl vagyok rajta. Szóval ebben a videóban így erről lesz szó, hogy a legtöbben tényleg miért utálják és miért vannak rosszul már a hallatától is. Az első dolog, amit így ki szeretnék emelni, az, hogy a vége a nyárnak, erről amúgy majd lesz egy videóban, így a nyarat így kicsit összefoglalom, viszont most nem a nyárról szeretnék beszélni, hanem inkább arról, hogy úgymond vége van, nyilván a koránkelés, megint egy kicsit az embereknek a hangulata is úgymond rosszabb lesz. Na, az első komolyabb probléma, amúgy így a koránkelésre kapcsolatos ez is, bár nem feltétlenül ez a legnagyobb baj, hanem inkább, és ezt így fogalmaznám meg, hogy így tényleg az egész napot elmegy a sulival. Szóval a koránkelés része, amúgy lehetnek 9-től a suli, vannak egyes országok, ahol 9-től kezdődik el, és amúgy nem is tart olyan sokáig, mint itt Magyarországon, vagy ott Magyarországon, mert nem ott lakok. Szóval nem is tart olyan sokáig, viszont nem feltétlenül ez a legnagyobb baj, hogy most 8-tól kezdődik a suli, 8-tól, 9-től sokat nem változtat, lehetne 9-től, de nem ez a legnagyobb baj, hanem inkább az, amit az előbb is elmondtam, hogy tényleg az egész napot elmegy vele. Hogy bemész, van 7-8 órád, ami a legdurvább része számomra mindig az, és talán a szülők nagy része is inkább így ezen van kiakadva, hogy már az ilyen kis iskolások tényleg épp, hogy elkezdik a sulit, nekik is 7-8 órájuk van, ami tényleg szóval egy ilyen kisgyereknek, aki épp hogy így meg kéne kedvelje ezt az egészet, hogy tanulást, meg épp hogy így mondjuk nagyon ilyen alapvető dolgokat tanul, szóval már neki is ilyen 7 órája van egy nap. De hogy minek tényleg? És amúgy ez régen nem volt ilyen, szóval amikor egyes szülők így azt mondják, hogy bezzeg mi is kibírtuk, meg mi is ott voltunk, hát régen nem hiszem, hogy annyira sok óra volt, vagy mondjuk egy nagyon kicsi osztályba, szóval aki épp hogy elkezdte az iskolát, 7 órája volt, meg hogy tényleg annyi házi feladatot, meg annyira sok mindent a fejébe tuszkoltak, szóval ezt azért nem hiszem, és hazament, és akkor innen folytatódik tovább, és ez már nem, nyilván a középiskolásokra is tartozik, vagy mondjuk azokra, akik általános iskolában vannak, viszont már egy kicsit nagyobbak, szóval amikor hazamész, akkor kezdődik az igazi része, ugye 3-4-kor hazaérsz, talán még eszel, vagy még vannak dolgaid, elkezdesz tanulni, az is eltart egy ideig, és már ott van, hogy 6 óra, 7 óra, és akkor még arról is beszéltünk, hogy egyeseknek edzése van, vagy vannak olyan emberek, akiknek tényleg otthon is így kell segíteni, vagy esetleg bele kell segíteni a munkába, vagy esetleg pont mondjuk egy ilyen szegény családba él, hogy nagyon sok ilyen riportot, meg ilyen interjút lehet látni, hogy hát úgymond szinte nincs is ahol hazamenjen, vagy ha hazamegy, akkor egy olyan környezetben megy haza, hogy hát a tanulás a legutolsó dolog úgymond, ami eszébe jut. Ahogy elmondtam az előbb is, már ilyen 7 óra van, ahogy általában, főleg, hogyha valakinek középiskolás, akkor van olyan, hogy 8 óra, vagy már 9 óra, főleg, hogyha esetleg valakinek még edzése is van, vagy tényleg így úgymond szeretne valamit csinálni, ami még nem a szabadidő, szóval ez tényleg az ő ilyen vagy edzés, vagy nem tudom, elmegy festeni, zongorázni, teljesen mindegy. Szóval van egy ilyen plusz hobbija, vagy programja, amit meg kell csinálni, úgymond majdnem minden nap, és akkor már ott van 7-8-9 óra, és akkor hát még mit tud csinálni, valamennyi időt így tud magára, a barátaira szánni, ugye egy kicsit telefonozik, és hát reggel kell kelni, vagy 6-kor, vagy 7-kor, teljesen mindegyikor kell kelni, egyes esetekben 5-kor, higgyétek el, én tudom, hogy milyen korán kelni, minden nap fél 5-kor keltem 4 éven keresztül, pontosan tudom, hogy milyen érzés. Szóval mindegy, visszatérve, szóval ez tényleg egy olyan dolog, és tényleg ez az a dolog, amit se a szülők, vagy hát a szülőknek egy része szerintem megért, viszont van egy része a szülőknek, akik tényleg nem ért meg, a tanárokat nem hiszem, hogy nagyon érdekli, mert mindenki a saját tantárgya, minden tanár csak a saját tantárgya érdekli, és az, hogy abból úgymond minél jobban felkészítse a diákot, mondjuk ki, így nagyon szépen megfogalmazva. Tényleg szóval az ilyen rajz, meg az ilyesmikből aztán végképp nem értem, hogy miért kell házbeadatot adni, meg tényleg így plusz munkákat adni, szóval tényleg abszolút semmi értelme, és akkor arról is beszéljünk, hogy visszatérve egy kicsit az elejére, amit mondtam,
Szóval annak, hogy 7-8 órája kell legyen egy kisgyereknek, ennek pedig végképp semmi értelme nincsen. És akkor általában jön, szintén szülőktől szokott jönni ez a kérdés, bár nem csak, hogy na miért vagy fáradt. Ugye mindenki, aki iskolába jár, egy dolgot lehet igazából így hallani tőle, hogy fáradtak, kimerültek, mentálisan így le vannak fáradva tényleg, és így nincsen egyszerűen energiájuk úgymond semmire, és akkor jönnek a kérdés, na mitől vagy te fáradt, egész nap ülsz ott, nem csinálsz semmit, hazamész, otthon se csinálsz semmit, és tényleg ez az egész annyira ilyen demotiváló tud lenni, és akkor nyilván tanuljon az ember, készüljön a különböző feladatokra, érettségire, vagy esetleg ha nem is érettségire, akkor is jönnek igazából a vizsgák, ezek is folyamatosan, szóval a vizsgák is szerintem az utóbbi pár évben annyira ilyen sokkal több lehet, szóval vannak olyan tanárok tényleg, akik minden héten, vagy ha nem is minden héten, akkor majdnem minden héten íratnak egyet, ennek se egészen értem az értelmét, vagy hogy feltétlenül muszáj. A következő dolog, amiről kell beszélni, az így a stressz. Nos, hát a stressz szerintem pont egy olyan dolog, amiben én szerintem annyira nem vagyok érintett, vagy most nem tudnám itt annyira előadni nektek, hogy jaj, annyira izgultam, most pont milyen jegyet kapok, annyira nem érdekelt, és itt vagyok, végeztem úgymond a sulival, nem érzem azt, hogy attól, mert mondjuk valamiből kaptam egy rosszabb jegyet, attól nem tudom, rosszabb vagyok az életben, vagy kevesebbet értem el eddig, úgyhogy higgyétek el, bármilyen jegyet kaptok, nem az számít. A lényeg az, hogy menjetek át mindenből, és úgymond valamilyen teljesítmény nyilván nyújtsatok, de nem a jegyek számítanak. Erre már nagyon gyorsan rá fogtok jönni, talán már az egyetemi korszakban is, de aztán később pedig végképp. Na de viszont nagyon sokan vannak, akik nem olyanok, mint én, és tényleg is stresszelnek azzal kapcsolatban, hogy na most milyen jegyet fogok kapni, vagy hogy így tényleg hogyan állnak hozzám, és ennek is szerintem több ilyen rétege van. Az első az nem más, mint ez a szülői nyomás. Nyilván vannak egyes szülők, akik mondjuk azt szeretnék, hogy mindenféleképpen jogász legyen a gyerekükből, ügyvéd, orvos, vagy teljesen mindegy, és akkor tényleg megint ez a fölösleges tanulás, meg nyilván a gyerekek úgymond izgulnak, vagy a tinik, hogy így most milyen jegyet fognak kapni, hogy tényleg a szülők így mit fognak hozzászólni, és általában kapnak egy ilyen rosszabbat, vagy esetleg mondjuk olyan jegyet kapnak, ami tényleg így nem a legjobb, akkor otthon jön a leszidás, jön a esetleg büntetés, vagy megvonás, vagy tényleg is akkor a szülőtől megint jönnek azok a kérdések, amiről az előbb is beszéltem, na miért vagy te fáradt, miért nem tudsz tanulni, miközben tényleg az összes tantárgy, és nyilván akkor itt visszatérünk a legelejére, szóval tényleg egyszerűen akkora nyomás, meg tényleg az baj, olyan nehéz egy olyan embernek elmondani, aki nincsen benne, aki meg benne van, az pontosan tudja, hogy milyen, és tényleg ez nagyon nehéz így átadni, hogy tulajdonképpen mi is a probléma ezzel, viszont tényleg az egész, minden ilyen probléma úgymond valamennyire összefügg, a fáradtság, a stressz, és talán tényleg mindegyikből, ha valamennyit meg lehetne oldani, akkor ez az egész ilyen iskola probléma, meg az, hogy ki mennyire utálja ezt az egészet, akkor talán egy kicsit így lenne benne, meg egy kicsit nagyobb kedve járna be mindenki, és hogyha megnézték az ilyen nyugati példákat, ahol mondjuk egyes iskolákban így behozták azt, hogy így mondjuk kevesebbet kell járni, mondjuk egy kicsit másabbak a tantárgyak, nem feltétlenül így osztályzás van, akkor észrevettek azt, hogy hát ezekben az iskolában jobban teljesítenek a diákok, és nem azért, mert okosabbak lettek hirtelen, hanem egyszerűen mivel nagyobb kedvük van, nagyobb kreativitásuk van, nagyobb türelmük van, és tényleg akkor így minden magától jön, nyilván jobban tanulnak, jobban jönnek az eredmények, és ez nem feltétlenül az ilyen túlerőltetéstől jön feltétlenül, hogy na most leülsz, és tényleg így 8 órán keresztül tanulsz, meg nem tudom, szóval ezeknek semmi értelme nincsen. Ennek az egész stressznek amúgy van egy ilyen másik vonulata is, ez pedig a tanári, szóval vannak olyan tanárok, akik berakják azt, hogy ha nem lesz 5-ös, akkor megbuksz. És vagy értetek, most mondtam egy ilyen extrém hülyeséget, de a lényeg az, hogy tényleg vannak olyan tanárok, akik így nagyon berakják azt, és nem csak a jegyek szintjén, hanem azt, hogyha az ő óráját nem felelsz meg, és nem hozod a tökéletes teljesítményedet, akkor így vagy megaláz mindenki előtt, vagy így tényleg megbuktat, ahogy ezzel mondtam, vagy tényleg egyszerűen így, hát főleg ez a megalázás a legrosszabb része, és nyilván akkor a diák stresszel, próbál valamit csinálni, és akkor esetleg a többi tantárgy róvására megy az egész, és akkor tényleg megint összefügg mindennel, ahogy az előbb is elmondtam. Szóval az megint egy olyan rész, ahol inkább, hogy az embereknek kellene változtatni, és hát nem hiszem, hogy ez valahol meg fog történni, főleg a legtöbb tanárt ismerve, meg nyilván ehhez a szülők is így hozzájárulnak valamilyen szinten, szóval nagyon hosszá lehetne erről beszélni, viszont valószínűleg ez a stressz egy olyan dolog, ami valószínűleg soha nem fog megváltozni. Ami még hozzá tartozik a stresszhez, és mindenféleképpen beszélni kell róla,
az a különböző felvételék, vagy különböző mondjuk az érettségi, vagy mondjuk esetleg tényleg visszatérni egy a felvételre, ha valaki pont 8-os és pont most megy így mond középiskolába, akkor nyilván neki ez plusz stressz, ha valaki 12 és most megy egyetemre, akkor nyilván még nagyobb. A legrosszabb része amúgy talán az számomra, hogy már nagyon sokszor hallom az emberektől, jaj, hát már nagyon könnyű bejutni, meg az ilyen ponthatárok már nagyon le vannak húzva, meg tényleg mindenféle jött-ment bejut az ilyen helyekre. Én meg csak nézek, hogy tényleg, szóval tényleg olyan könnyű bejutni? Hát nem hiszem. Szóval tényleg egy olyan teljesítmény kell így úgymond ezekbe az évekbe lerakni az asztalra, és hát mondom, ez többször is megjelenik, nem csak egyszer, hogy így ez megint stressz, megint tényleg az egész évben stressz, és amiről még mindenféleképpen kell beszélni, az az iskolai zaklatás, amiről nagyon sokat lehetne így beszélni, meg én is elmondhatnám most itt a sallangokat, hogy senki nem foglalkozik vele, a tanárok nem tudnak semmit se csinálni, és tényleg, hogyha valakit folyamatosan csesztetnek, és tényleg minden nap úgy megy be, hogy így tényleg az egész élete, meg tényleg az összes osztálytárs vagy diák, aki ott van az iskolában, így folyamatosan cseszteti meg, most tudnék erre más szót is használni. Szóval tényleg így az egész élete úgymond ebből áll, hát akkor teljesen más bemenni, mint hogy úgymond bemész az iskolába, és hát tényleg fáradt vagy, meg jönnek a folyamatos vizsgák, meg úgymond szar, de legalább ott vannak a barátaid is, jól érzed magad, mint hogy mondjuk tényleg így, hát gyakorlatilag az egész életed, úgymond iskolai életed egy úgymond szar, vagy tényleg így nagyon szar bemenni, és tényleg ez egy olyan dolog, hogy így nem nagyon foglalkozik vele senki. Így mindenki elmondja videóba, vagy akár ilyen online cikkekbe, vagy esetleg tanárok sem elmondják, hát igen, van ez, meg nem tudom, tartsunk egy ilyen iskolai gyűlést, ez biztos megoldja, meg mondjuk egyenként a gyerekeknek, ez nem szabad, ezt az nem kellene, ez ugye nagyon sokat segít. Szóval tényleg ez egy ilyen dolog, és mondom, az ilyen cikkekben, videókban is mindenki elmondja, hogy hát ez mekkora probléma, meg hát ez tényleg ezt valahogy meg kell oldani. Itt tényleg valami megoldást kell találni rá, de ez nagyjából így ennyibe is marad, és tényleg így úgymond senki nem tud csinálni semmit. A tanárokat nem fizetik meg eléggé, hogy érdekelje őket, meg amúgy az én meglátásmódomból a legtöbb tanárt én nem venném fel. Szóval aki független attól, hogy valaki mondjuk megfelel az adott tantárgynak, és tényleg azt a tantárgyat úgymond tudja kívülről, meg tényleg úgymond ebben a technikai képessége megvan hozzá, attól lehet, hogy van egy olyan pszichológiai része, amitől nem feltétlenül alkalmas tanárnak, de erről nagyon sokat lehet beszélni, és akkor a tanárokról, amit is beszéltünk, szóval hogy ez az zaklatás része, ez nem csak a diákok részéről van meg, hanem a tanárok részéről is, meg ez a csesztetés. Viszont talán erről most így többet nem fogok beszélni, amit viszont el szerettem volna mondani, az tényleg az, hogy mindenki így megemlíti, mindenki folyamatosan beszél róla, hogy hát ez mekkora problémák, meg hasonlóak, de a végén nem történik semmi, és vannak olyanok, akiknek esetleg ilyen iskolaváltással ér véget az egész, mert annyira súlyos, és azért ilyenkor nagyon elgondolkozik az ember, hogy így, hát mi mehetett ennyire félre. Vagy mondjuk azok a tanárok, akik ott vannak, azok tulajdonképpen mit csinálnak? Mert függetlenül attól, hogy nyilván nem tudnak 24-be ott állni, mint egy szöveg, azért nem hiszem, hogy mondjuk egyes dolgokat így nem vesz észre egy olyan ember, aki ott van folyamatosan, csak szerintem a legtöbbet így nem érdekli. A következő dolog, amiről még lehet beszélni, az nem más, mint amit az előbb is nagyjából így érintettem, ez pedig az ilyen iskolaváltás, most nem feltétlenül olyan szempontból, hogy valakit mondjuk az akartak is azért kellett iskolát váltson, hanem mondjuk esetleg most megy középiskolába, vagy mondjuk most megy egyetemre, vagy csak egyszerűen sulit váltott, és akkor új környezet, új diákok, tényleg így. Ugye ennek lehetnek pozitív részei is, viszont hát lehetnek negatívak is. Szóval, ha valaki nem tud annyira beilleszkedni, vagy nem akar, vagy egyszerűen tényleg izgul, főleg az elején, mert hát ki nem izgulna, főleg, hogyha bemegy egy új környezetbe, új tanár, ugye, meg így talán új tantárgyak is, meg azért tényleg a középiskolába, főleg, hogyha most megy valaki úgymond középiskolába, hát azért tényleg teljesen más. Még amúgy nagyon sok mindenről lehetne beszélni, AI-ról, meg különböző 2020-as problémákról, amikről hát úgymond régebben esetleg nem lehetett, mert nem voltak meg, viszont 2026-ban meg így tényleg úgymond a modern években már megvan. Én igazából már csak egy dologról szeretnék beszélni, ez nem ilyen 2026-os dolog, hanem már jó pár éve így bennünk van, vagy közöttünk van, kb. Így mondom, ez pedig a social media, és nyilván ez nem csak az iskolával kapcsolatos, viszont tényleg amikor az iskolában ülsz, és ilyen padban, és így látod, hogy nem tudom, egy 16 éves ilyen $1 millió keres, akkor ez tényleg így felvetetheti azt a kérdést, hogy mit csinálok itt. És tényleg így elmély az életem ezzel a szarral, meg tényleg tanuljuk az ilyen fölösleges tantárgyakat, amúgy erről még nem is beszéltem, mennyi fölösleges tantárgy van, meg úgymond ilyen szempontból is mennyire túl vannak terhelve a diákok, és a 90%-ának amúgy semmi értelme nincsen, de ebben ne is menjünk bele. Szóval visszatérve,
Szóval mondjuk nézed ezt, és így elgondolkozol, hogy hát nekem is ott lenne a helyem, én is lehet, hogy otthon kellene, így nem tudom, pénzt keresek, meg villamos legyek, meg nem tudom, 3 kocsi, meg egy ház, meg jetskizzek, ahogy ezekben a videókban, és tényleg ez akkora torzulást okoz, és tényleg ez egy olyan dolog, hogy a tanárok egyáltalán nem foglalkoznak vele, lehet, hogy képben sincsenek, max az ilyen fiatalabbak, és hát a szülők pedig nem egészen értik ezt a világot, mivel az ő idejükben nem feltétlenül volt annyira reális az, hogy mondjuk otthonra egy pénzt keres, vagy hogy mond egy ilyen vállalkozást kialakíts, vagy hogy a social media pedig végképp nem volt, hogy így lássák ezeket az embereket, szóval ők tényleg így nem egészen értik, és azt pedig végképp nem értik, hogy mond fiatalként miért alakul benned ki az, hogy így versengeni akarsz az ilyen külföldi, nem tudom milyen. Szóval egy-két ilyen extrém példát lát az ember nyilván Instagramon, aminek nyilván a fele a kamu, és lehet, hogy nem is milliómos, de mindegy. Szóval viszont lát egy-két ilyen extrém példát az ember, hogy mondjuk tényleg úgymond összejött neki az élet, lehet nem is külföldi, nem magyar, akkor így nyilván egy olyan torzítást okoz benne, hogy hát én mit csinálok tényleg, nekem miért nem jön össze, itt tanulok, itt csinálom ezt a semmit, tényleg ezt a fölösleges szarokat tanulom, miközben a másik lehet, hogy az életét, az igazi életet éli. Nyilván nagyon sokan elmondják azt, hogy nem kell foglalkozni vele, meg a social media az nem a valóság, meg na ezt nagyon könnyű mondani, de amikor nézed, és így folyamatosan az Instagramot, meg az TikTokot pörgeted, akkor is folyamatosan jönnek ugye ezek a videók, akkor azért tényleg nagyon más. De mindegy, ezt nem tudom, hogy őszintén hogy lehet elengedni, tényleg valahogy így a realitást, meg az ilyen videókat úgymond ki kell törölni, így nem kell nézni, de ugye ezt nagyon könnyű mondani, tényleg nem tudom őszintén, hogy mi a megoldás erre. Na de ez a videó ennyi lett volna, lehet, hogy volt pár ilyen sallang, amit már nagyon sokszor hallottatok, meg tényleg így mindenki elmondja, viszont az iskola kezdete előtt azért szerettem volna ezekről is beszélni, hogy így egyesek miért utálják ezt az egészet, vagy miért nem várják, és tényleg olyan dolgokat is érinteni talán, amiket annyira így nagyon nem szoktak. Szóval én, hogyha valaki utálja az iskolát, meg így nem várja, meg tényleg már alig várja, hogy legyen vége, vagy esetleg mondjuk fél a jövő héttől, teljesen megértem, és tényleg ez egy olyan probléma, amire talán többet kellene beszélni, meg így valami egyes problémákat, például, hogy ezt elmondtam az előbb, hogy itt tényleg minden probléma valamilyen szinten összefügg, mindegyikből talán egy kicsit kellene megoldani, és akkor már jobb hely lenne az iskola, de ez senkit nem érdekel, és senki nem fogja megoldani. Na de írjátok meg, hogy ti mit gondoltok, az ilyen kifejtősebb kommenteket amúgy várom, hogy nektek esetleg milyen problémáitok vannak, milyen problémák vannak, amiket én most ebben a videóban nem értettem, mert tényleg rengeteg van még ezen kívül is, úgyhogy ezeket a kommenteket így majd várom, legközelebb találkozunk, addig is ne felejtsetek el feliratkozni, én Optály voltam, sziasztok!